Köszöntöm nézőinket, Önök közéleti magazinunkat látják, Jela Jászmin Grész vagyok. Nézzük, mit kínálunk a mai műsorban. A Tolna megyei szakképzési centrum munkatársait ismerték el. Alternatív tojásfarmot adtak át a Faddi Duna Hip Kft. Telephelyén. Sokan ellátogattak az Őcsényi égi túrára. Mire figyeljünk a vízben? A kiemelkedő munkát végző tanárokat, valamint az oktatási irányítási tevékenységet nagymértékben segítő munkatársakat díjazták a Tolna megyei szakképzési centrum pedagógus napi ünnepségén. Ezúttal 25-en vehettek át elismeréseket. Többek között Balassáni Herceg Szilvia, a Vályi Péter szakképző iskola és kollégium szakmai igazgatóhelyettesének több mint két évtizedes munkáját is elismerték a Tolna megyei szakképzési centrum pedagógus napi ünnepségén. Nagy meglepetésként ért, és ahogy hallgattam az elismerő szavakat, nagyon meghatottam. Végigértem a ranglétrát, ugye végzettségem szerint angol nyelvtanár vagyok. Aztán pár évvel azután, hogy ide kerültem az iskolába, már megbíztak a nyelvi munkaközösség vezetésével, később az osztályfőnöki munkaközösséget vezettem, utána lettem szakmai igazgató helyettes, de talán amit is itt ki is emeltek az elismerésben, az úgynevezett kalandőrület, aminek a története most már talán számolni se tudjuk, 15-16 évre nyúlik vissza. Ezt először 24 órás vetélkedőként kezdtük a középiskolás korosztálynak, egy ilyen online non-stop interaktív vetélkedő, és akkor 3 évvel ezelőtt pedig átváltottuk ezt egy kicsit rövidebb formátumra. A pályaválasztás előtt álló általános iskolásokat céloztuk meg, és kimondottan a centrum szakképzési kínálatával kapcsolatos kalandokat adunk, így motiváljuk a 8. osztályosokat arra, hogy szakmát válasszanak, és lehetőség szerint a Tolna megyei szakképzési centrumban. Elhivatottság és a lojalitás. Most már második otthonomnak érzem az iskolát, úgyhogy tulajdonképpen nem kérdés, hogy mindent az iskoláért. Az eseményen nem csak a tanárokat, hanem az oktatási irányítási tevékenységet nagymértékben segítő munkatársakat is díjazták. Mi úgy gondolkodunk, hogy egy nagy közösség vagyunk, és ahhoz, hogy jól működjön egy iskola, vagy jól működjön a Tolna megyei szakképzési centrum fenntartásában működő 8 iskola, ahhoz elengedhetetlenül szükségesek az oktatói kollégák, az oktatói munkát végző kollégáink, de ugyanígy azt gondolom, hogy elengedhetetlenül szükségesek azok a kollégák, akik ezt a háttérből támogatják, akár gazdasági területről, akár karbantartási területről, vagy akár egy takarító nénink, aki abban járul hozzá, hogy rend legyen, tisztaság legyen, és minden csillogjon, villogjon egy iskolában, mert hogy ez mind így együtt működik, és a siker csak így érhető el. Ezzel jelezni kívánjuk azt is, és úgy is érezzük, hogy nálunk nincsen különbségtétel dolgozó és dolgozó között, hiszen ez bármilyen furcsán is hangzik, nem is lehet, de mi egyformán fontosnak tartunk mindenkit, hiszen mindenki hozzájárul az eredményekhez. Ezúttal 25-en kaptak díjat a rendezvényen, ahol idén először főigazgatói és kancellári elismeréseket is odaítélt a Tolna megyei szakképzési centrum vezetősége. Egy picit átgondoltuk a díjazási rendszerünket. Korábban nem különböztettük meg ezt, de úgy gondolom, hogy egy duális vezetés egy szervezet élén megköveteli azt, hogy ki nevével is viselje azon kollégák elismerését, akik hozzátartoznak és akiknek a munkáját koordinálja, irányítja és felügyeli. Így aztán ez a döntés született, hogy legyen egy kancellári elismerő oklevél, és legyen egy főigazgatói elismerő oklevél. Teljesen egyenértékű a kettő, csak jelezni kívántuk a munkáltatói jogköröket. Nagyon mozgalmas 4 év van mögöttünk, most már így 4 évben gondolkodom. És azért nagyon mozgalmas ez a 4 év, mert közben a szakképzés rendszere is átalakult, és átalakult már mondjuk így. Ebben, hogy
ezt sikerült zökkenőmentesen véghez vinni, hogy azt érzékeljük, érzékelem személy szerint is, hogy a kollégáink ebben partnerek, hogy a duális képzők, a bennünket körülvevő gazdaság, gazdasági társaságok, nemhogy nem csökkent a képzésben résztvevők száma, hanem jelentős mértékben növekedett a képzésben résztvevők száma, ez azt jelzi, hogy ez egy sikeres folyamat. Jelzi, hogy több mint 2000 felnőttel vagyunk kapcsolatban, akik többségében vállalatoknál dolgoznak, jelen pillanatban is. Egy egészen más módszerrel, egészen más gondolkodás mentén sokkal rugalmasabban kell az ő képzésüket végezni. Nagyon-nagyon sok változás volt emellett is, és én úgy látom, hogy ennek az eredményét most kezdjük el érezni. Hát és én most arra biztattam a kollégáimat, hogy most egy kicsit élvezzék is ennek az eredményét, különösen úgy, hogy ugye az oktatóknál, pedagógus kollégáknál nem sokára jön a szabadság, egy hosszabb szabadságra tudnak elmenni, na persze nem lesz annyira nyugalmas a szabadságuk, hiszen lesz egy pihenő időszak, de azt követően már feladatok körvonalazódnak. De most van az a pillanat, amikor egy kicsit álljunk meg, és akkor nézzünk egy picit körül, csendesedjünk el egy picit, és akkor élvezzük azt, amit eddig megcsináltunk, amit eddig elértünk. Kiváló minőségű, hazai, egészséges, finom és nem utolsó sorban rengeteg tojáshoz juthatnak azok a fogyasztók, akik a Faddi Dunahíp Kft. Most átadott farmjáról származó élelmiszert választják majd. A különleges alternatív rendszerben tartott állatok naponta akár 12 000 tojást is adhatnak. Most még üres az úgynevezett alternatív rendszer, de itt hamarosan 11 ezernél is több tyúk gondoskodik majd a legjobb minőségű tojások előállításáról. A különleges fejlesztés lehetővé teszi, hogy az állatokat kisebb stressz hatás érje, mintha ketrecben tartanák őket. Azért alternatív, ugye megszoktuk, hogy a tojás akkor a ketrecbe ülnek a tyúkok, tojnak, és akkor az lesz az áru tojás. Ezek a tyúkok nem ketrecben fognak ülni, ők boldogabb körülmények között lesznek bízhatólag. Ugye, ahogy mögöttem is látszik az épületben, ez a teljes épület a rendelkezésükre fog állni. Jöhetnek, mehetnek, bejárhatják az egész 1000 négyzetméteres épületet, hosszában, keresztben, fölle. Ugyanakkor kényelmes tojófészek áll rendelkezésükre, ahova el tudnak vonulni, letolják a tojásukat, és utána folytatják az ő kis életüket, rendelkezésükre áll keveréktakarmány, mert tudják fogyasztani a szükséges abraktakarmány, illetőleg itatóvíz is be van szerelve. Olyan technológiát választottunk, és kellett választanunk a minőségi itatóvíz előállításához, tekintve, hogy nagyon rossz minőségű, kemény és vasas vízünk van, hogy az itatóvízüket előtte szűrjük, fertőtlenítjük, és vast mangántalanítjuk, tehát így gyakorlatilag ásványvíz minőségű vízzel tudjuk őket ellátni. Ezek a megoldások pedig nem csak a tyúkok kényelmét szolgáló extrák, hanem nekünk, fogyasztóknak is biztosítják, hogy a tojások a lehető legfinomabbak és legegészségesebbek legyenek. Stresszmentes körülményeket tudunk neki biztosítani. Tehát nincsenek összezsúfolva egy 40x40 centis ketrecbe, ahol le kell élni az életüket, hanem ez az egész terület rendelkezésükre áll. Nyilván ez a stresszmentes lét és stresszmentes élet, ez meg fog jelenni a végtermék minőségében, vagyis a tojásban is. Nyilván kevesebb stresszhormon képződik, tehát kevesebb stresszfehérjes hormon kerül bele már eleve a tojásba. Tehát ebből az állományból, vagy ilyen állományból származó végtermékekben, tojásokban sokkal kevesebb az úgynevezett idegen anyag, tehát stresszhormonok, stresszfehérjék, ami aztán későbbiekben nem kumulálódik a fogyasztó szervezetében.
A mostani beruházás mintegy 750 millió forintból valósult meg, aminek 50%-a vissza nem térítendő támogatás volt. Fad polgármestere azt mondja, a fejlesztésnek köszönhetően nem csak új munkahelyek jönnek létre, de egy olyan helyi cég működése válik még stabilabbá, aminek már eddig is sokat köszönhetett a település. Én azt gondolom, hogy egy polgármesternek mindig nagy öröm, és egy helyi közösségnek, hogyha a bármelyik helyi vállalkozás tud tovább fejlődni és fejleszteni. A Rejblin család már 3 évtizede itt van Faddon, és az mellett, hogy munkahelyet teremtenek, jelenleg is 19 fő dolgozik a cégüknél, az mellett még tudnak folyamatosan fejleszteni is. Ráadásul egy olyan családról beszélünk, ami mindig is nagyon érzékeny volt a település iránt is, hiszen bármilyen segítséggel fordultunk hozzájuk, mindig segítettek. Úgyhogy én azt gondolom, hogy nagyon nagy jelentősége van, nagyon örülünk neki, hogy sikerül nekik fejleszteni. A létszámot is tudják bővíteni, tehát még több ember fog itt a telepen dolgozni. És ami nekem külön örömömre szolgált, hogy nyilván az itt megtermelt tojást majd a különböző üzletláncokban viszik értékesíteni, de lesz itt a telep mellett egy, már föl is van állítva egy ilyen könnyűszerkezetes kis épület, ahol helyi árusítást is fognak folytatni. Tehát én azt gondolom, mind a faddiak, mind a környékbeli településen ülők jöhetnek majd, és szerintem szívesen is jönnek ide a jó minőségi tojásért. A tojásfarm átadóján Horváth István, a térség országgyűlési képviselője azt emelte ki, hogy a Rejblin család már 3 évtizede foglalkozik rendkívül sikeresen sertéstenyésztéssel. Ez pedig garanciát jelent arra, hogy a mostani profilbővítésük tovább erősíti a térség gazdaságát. Ha visszatekintünk az elmúlt 30 évben, hogy az állattartáshoz kapcsolódó mindenféle nehézségeken keresztül tudott menni, és mindig nagy, magas színvonalai, szakmai színvonalon termelt a Dunaib Kft., akkor én biztos vagyok benne, hogy a következő 30 évben nem csak a sertésben, hanem a tojásállításban is ilyen sikeresek lesznek, és nekünk vásárlóknak, fogyasztóknak megint lesz egy arra lehetőségünk, hogy közvetlenül a termelőktől jó minőségű ellenőrzött magyar élelmiszer alapanyagot tudjunk vásárolni. Némi tapasztalatunk már van tojóállomány tartásában korábbról. Azért döntöttük úgy, hogy akkor legyen tojóbaromfi tartás. Többek közt emiatt is, illetőleg a tojás piaci helyzete inkább stabilabb, vagy többé-kevésbé stabilabb minden esetre, mint a sertéshúsé. Tehát a sertéshústermelés sajnos nagyon magas hullámvölgyek, hullámhegyek kísérik. A tojóbaromfi ágazatban, tehát a tojás piacán azért ez a hatalmas hullám vasút effektus azért nem érződik. Nyilván itt is vannak jobb időszakok, kevésbé jobb időszakok, de nincs az a hullámvölgy és hullámhegy, vagy nem olyan magasak ezek, mint a sertésben. Tehát ezért gondoltuk azt, hogy inkább egy kiegyenlítettebb bevételt biztosító ágazatot szeretnénk, ami takarmányban, költségben, tehát gyakorlatilag input igényben is alacsonyabb jóval, mint a sertés, és ezért esett a választásunk a baromfira, azon belül is a tojóra és erre az alternatív tartású állományra. A Dunahib Kft. Tojásfarmja az ott megtermelt alapanyagokat a tervek szerint teljes egészében belföldön értékesíti majd. Ez pedig megint csak nekünk fogyasztóknak kedvez, hiszen így biztosított lesz a kiváló minőségű hazai élelmiszer. Thank you.
számos érdekességet láthattak azok, akik ellátogattak az Őcsényi repülőtérre. A katonaság legmodernebb helikoptere is megjelent a rendőrség és a katasztrófavédelem által szervezett közlekedésbiztonsági napon. A Budapestről érkezett gépmadarakat sokan csodálták meg, de ezen kívül még számos érdekes dologgal találkozhattak az érdeklődők. Kipróbálhatták a rendőrség biztonsági övszimulátorát, közlekedésbiztonsági és bűnmegelőzési bemutatót és motoros felvonulást is láthattak a jelenlévők az Őcsényi égi túrán. Tűzoltóautókat, meg a rendőr helikopter is az előbb szállt le, meg a katonai még az előtte pár perccel. Felpróbáltam a katonaruhát, beültem a tűzoltókocsiba is, megnéztük a helikoptert. A Magyar Hagyományőrző Rendőrszázad és a Katonai Hagyományőrzők munkatársai régi rendőrautókkal, illetve rendőrségi egyenruhákkal, fegyverekkel készültek az odalátogatóknak. A gyerekek nagy örömére ezeket ki, illetve fel is lehetett próbálni. 5. alkalommal szervezzük meg itt az Őcsényi repülőtéren az 5. pünkösdi égi túra és közlekedésbiztonsági napot, melyet az Őcsényi polgármesteri hivatal, a rendőrség, a katasztrófavédelem, illetve a rendőrségi hagyományőrzők és a katonai hagyományőrzők közösen tartanak meg itt a mai napon. Éppen néhány perccel ezelőtt érkezett meg a Magyar Honvédség helikoptere, melyel a magyar légierő parancsnoka is megérkezett, illetve néhány percen belül fog megérkezni a magyar rendőrség egyik helikoptere is. A mai napon számos programmal, mind kulturális, mind pedig szakmai programmal várjuk az ide látogatókat, így a hátam mögött lévő területen láthatóak a rendőr kollégáim, akik különböző programokkal várják az ide látogató vendégeket. Például lesz hamarosan egy motoros bemutató, majd a kollégáim különböző baleset megelőzési és bűnmegelőzési programokkal várják a gyermekeket, illetve az őket elkísérő felnőtteket. Emellett a Magyar Hagyományőrző Rendőrszázad munkatársai is itt vannak a helyszínen, akik a régi rendőrautókkal, illetve rendőrségi egyenruhákkal készülnek a mai napon az ide látogatóknak, és Bonyhádról, a Hősök napjáról megérkeznek a katonai hagyományőrzők is, akik már pakolják ki a különböző fegyverzetüket, illetve a régi katonai motorokat, illetve katonai eszközöket. A Magyar Honvédség érkezése is rendkívül látványosra sikerült a legújabb Airbus helikopterrel. A jelenlévők lélegzett visszafolytva nézték a berepülési manővert. Legmodernebb technikát hoztuk a mai nap ide, hiszen ezen a környéken nem jelentünk még meg ezzel a H145M típusú Airbus által gyártott kiváló helikopteren, ami gyakorlatilag a világnak a legmodernebb, legkifinomultabb, legdigitálisabb technikával rendelkező helikoptere. Egy több célú helikopter, a sebesült szállítástól kezdve a személyek szállításán keresztül, a fegyverek elhelyezésén keresztül, és nagyon-nagyon sok oldalúan használható, nappal is éjjel látó berendezéssel tudunk repülni, akár a sötét éjszakába 2-3 méteren be tudunk lopakodni bárhova. Olyan képességekkel bír ez a helikopter, ami nem azt mondom, hogy kevés, hanem talán senki más, mint ez a helikopter. A dandertábornok arról is beszélt még, milyen nagy jelentősége van annak, hogy az emberek megismerjék a honvédséget és munkáját. És mindig megtiszteltetés az, hogyha bármilyen rendezvényen is ott tud lenni a Magyar Honvédség, hiszen ezzel meg tudjuk mutatni azt a technikát, amivel a mindennapjainkban az embereknek a biztonságáért élünk, és a biztonságáért dolgozunk. A Magyar Honvédségnek célja az, hogy a digitális új technikán már olyan embereket foglalkoztasson, akik ismerik és benne vannak a mai kor számítógépes és digitális világába. Ezért nagyon nagy feladat az, hogy sok embert hívjunk be, hiszen meg kell szűrnünk nem csak orvosilag, hanem képességek szempontjából is. Ezek a rendezvények, mint a mai, ez egy kiváló alkalom arra, hogy sok ember megismerhesse azt, hogy milyen technikával rendelkezik a Magyar Honvédség. A bátrabbak még az IS-kodással is megpróbálkozhattak az Aliszka-nyilai IS Egyesület jóvoltából. A rendőrség főszervezésében megvalósult családi napon rengeteg programmal várták a résztvevőket. A katasztrófavédelem munkatársai pedig tűzsátorral és egyéb érdekes programokkal is készültek erre a napra. Nagyon jó, tetszik. Sok minden van, sok a látnivaló, főleg a kisebb gyerekeknek való. Ők igazán élvezik.
ismeretterjesztő is, ahogy ellátom, mert sok kisgyerek élvezi, hogy beöltözhet. Nagyon jó. Örülök neki, hogy van ilyen. A délutáni órákban a kicsiket happartival örvendeztették meg, és még rendőrségi kutyás bemutatóval is szórakoztatták a családokat. Már megtörtént idén Tolna vármegyében az első vízbefulladás miatti haláleset. A nyári hónapokban szinte naponta olvashatunk ilyen híreket. Fontos tudni, mi a teendő, hogy a felhőtlen vízparti szórakozásból ne legyen szörnyű baleset. Elkezdődött a nyár, egyre többen mennek strandolni, töltik a napjaikat a parton. A víz azonban komoly veszélyeket is rejthet magában. Ezért lényeges, hogy mindig tisztában legyünk saját határainkkal, de az is, hogy odafigyeljünk a körülöttünk strandolókra, mondja a szakember. Ismét indul az új fürdési szezon, aminek hát főként szerencsére vagy nem szerencsére, de országosan sajnos azért több áldozata szokott lenni. Tolna megye egy kicsit talán kedvezőbb helyen van, hiszen nálunk azért jelentősen visszaestek a vízi balesetek számai. Ma azt kell mondani, hogy talán évente egy-két alkalommal kell csak kimennünk ugye egy vízbe fulladt áldozatot megkeresni. Minden évben elmondjuk, ugye nagyon sokat beszélünk most már hosszú-hosszú évek óta, hogy hát sokkal jobban figyeljenek oda az emberek ugye a vízparton történő mindenféle mozgásukra. Én minden évben kiemelem, hiszen ez egy ilyen általános sablon, amit úgy megszoktak, hogy jaj, forró testtel ne menjünk be, meg ne ittassan ne menjünk be, ami természetesen mindegyik igaz, tehát forró testtel tényleg ne menjünk be, ittassan tényleg ne menjünk be, de én nekem a most már közel 25 éves tapasztalatom az, hogy azért a vízibalesetek nagy százaléka az általában a képesség megítélésének a hiányából adódik. Fontos, hogy ne csak elméletben tudjunk úszni, hanem a gyakorlatban is tisztában legyünk vele, mire vagyunk képesek, mennyit bírunk fizikailag. Hogy elindulnak a dombori átúszások, a Duna átúszások, stb., majd aztán félúton vagy negyedúton kiderül, hogy összességében 100 métert se tudott volna valójában önerőből megtenni, nem hogy egy veszélyes vízfelületen, tehát ugye most nevezhetjük a Dunát annak például, hiszen ott olyan sodródó tárgyak lehetnek, vagy bármi, ami azért megzavarja. Nevezhetjük ugye a Domborit, ahol esetleg egy hínáros vízbe beleszalad, ami valamilyen szinten azért akadályozza, és ez esetleg megzavarhatja. Tehát ezeket nem veszik figyelembe. Nem veszik figyelembe ugye a saját, mondom, úszóképességüket is, amit azért az én tapasztalatom is, hogyha úszással foglalkozó szakemberek látnák, ugye, meg gondolom látják is, a sok embert, akik a vízben a mi szemszögünkből valójában az életükért küzdenek, ők úgy ítélik meg, hogy éppen úsznak, hát ezekből vannak a balesetek. Tehát, hogy egy fölösleges kihívásnak teszik ki magukat, amire valójában technikailag nem képesek. A szakember azt mondja, ha már mindenképp elterveztük, hogy egy nagyobb távot szeretnénk leúszni, legalább valaki legyen mellettünk, akár egy kis csónakban. Aki volt már Balaton átúszáson, az láthatta, hogy ott is kísérő csónakok vigyáznak a sportolókra, valamint 50 méterenként vannak megkapaszkodási lehetőségek is. De ezen kívül még sok mást is tehetünk azért, hogy felelősséggel élvezhessük a vízparton töltött időt. Vannak, akik ilyenkor az előszeretettel több alkoholt fogyasztanak, más dolgokon nem is nagyon akarnék beszélni, hogy esetleg ugye drogokat vagy valami, hiszen hát az aztán végképp nem egy jó kombináció a víz és a kábítószervezet szervezet. De ezek ugye megint csak a döntéshozó képességet befolyásolják olyan mértékben, aminek esetleg a hatására egy olyat fog bevállalni, amire technikailag, fizikailag nem képes. Megint csak az, ugye behősülünk, szokták mondani, erősre isszuk magunkat, és neki indulunk, hogy most akkor átúsztuk a Dunát, átúsztuk a Balatont, ebből megint csak gondok lesznek. Nagyon sokan használnak manapság különböző vízi eszközöket, ami szintén egy hamis biztonságérzetet ad, ezáltal beljebb mennek mélyebb részekre. Viszont elfelejtenek hozzá mentőmellényt viselni. Egy beborulás nem látható előre, váratlanul történik, ennek következménye pedig lehet egy olyan ijegységi állapot, amit nem biztos, hogy megfelelően reagálnak le.
azt kell mondjam, hogy ez teljesen feleslegesen történik meg, minden egyes haláleset. Tehát ez mindegyike kivéthető lett volna, és hát azt gondolom, hogy hatalmas tragédia mindenki számára, aki egy ilyennek a közelébe kerül. A gyerekek esetében pedig, mivel nekik az ítélőképességük még nem fejlődött ki rendesen, a felnőttek feladata az, hogy egy pillanatra se tévesszék őket szem elől, ne hagyják őket eltávolodni maguktól. Nem is gondolnak bele, de ki lehet próbálni, hogy ha a kisgyerekünk eltávolodik tőlünk mondjuk 15 méterre, ami nem tűnik olyan soknak, ha valami történik vele, próbáljanak meg gyorsan utána menni, és rá fognak jönni, hogy az a gyorsan, az egy adott felfokozott állapotba egy örökké valóságnak fog tudni a szülőnek is, és a kisgyereknek is, aki a víz alatt van éppen és nem kap levegőt. Tehát nem szabad, nem lehet megengedni. Tehát bizony én is, mint szülő, a gyerekeim kartávolságnál távolabb nem mennek el tőlem bizony a vízbe, mert onnan még utánuk tudok egy pillanat alatt nyúlni, ha valami van. Ha tőlem elmennének 5-8-10 méterre, már azt se fogja tudni a szülő, hogy egyáltalán hova kell nyúlni. Tehát ez egy hányszor volt már példa, hogy elmerült az adott hozzátartozó, legyen az gyermek, legyen az felnőtt, és megpróbáltak utána menni, és soha nem találták meg, de nem tudják már megtalálni, hiszen nem képesek. Magyarországi vizekben látni nem lehet semmit. Sokaknak az sem egyértelmű, hogy mit tehetnek, ha valakit fuldokolni látnak a vízben. Érdemes itt is a saját tudásunkat és képességeinket józanul felmérni, mielőtt cselekednénk. Egy átlag állampolgár, vagy akár kettő is elindult, hogy megpróbálják megmenteni, akkor mindenki megfulladt. Ez volt a lényege. Tehát a helyzet megint az. Az átlag állampolgár, aki kint ül a parton, az nem képes arra, se fizikálisan, se úszástechnikában, se semmiben, hogy ő egy pánikban lévő fuldoklót megmentsen. A szakember szerint, ha mindenki egy kicsit óvatosabban, felelősségteljesebben jönne-menne a vízben, ezek a tragédiák mind elkerülhetőek lennének. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!